Az Allegra az ilyen betegségre. 1 kilométerre folyt tőle a patak, allergiától dúzzadó szemei oda tapadtanak. Az Allegrával újra szervezhetek szabadtéri programokat a családomnak. Az Allegrával most már álmosság nélkül tudok készülni az óráimra. Az Allegra gyorsan és hatékonyan segít csillapítani a fejfájást, vagy az allergiát tüneteit. Allegra, teljes élet allergiásan és a kockázatokról és mellékhatásokról. Olvasd el a betegtájékoztatót, kérdezzem a kezelőorvosát gyógyszerészet. De nem ám a szennyezett patak havjára, hanem a patakban egy csini kislányra. A szőke kislány kissé molett testére, 1 centis hajára, gombósznyi kedvére. A csajszi a Luciát térdig fölhúzta, mivel ruhákat mos a szennyezett patakba. Kilátszik a vízből 2 zsömlényi térde, a mi Jancsi megtévesztésére. Itt a felső ideje, pirosat kapott mosószere a fehér ruhánál. Itt az ideje a zöldnek. A perszét aktív oxigénnel zöld utat ad egy génikusan tiszta fedésnek. A perszét elidőt és pénzt takarítani meg. A igazi állatok megfelelő tanulni kell hozzá. Perszét, hogy azt kapja, amit állhat. És menjünk a tessék. Idő a közben halad és sietve, Juska most a hára szaladozni erre, s nagy száját kinyitva azt vette most észre, hogy a fogsülő nincs a szájába betéve. Így szokott kezdődni a tévében is minden jó műsor. Az ételeket nehezen tudtam megenni. Aztán hallottam a korrektban műfogsorra az ítószrémről. Egy csík krém is tökéletesen nehéz tartsa a műfogsorot egész nap. Így ura élveztettem azokat az ételeket, amelyeket nem tudtam megenni. Korrekt a műfogsorra az ítél. Megbízható erős rögzítés. Kukorica Jancsi fölkapta zsubáját, turva üzemmódva ment keresni nyáját, s egyszer csak hirtelen azt vette most észre, hogy a nyáj vele eliszkolt már régen. Jancsi gazdájának a hírbajd elvette eszét, vasvilával szaladt, gyerekával éles fájdalom miatt. Gyorsan, gyorsan, fontos a gyorsaság, főleg a fát, ne várjon, ha itt a fádon, a fasztingél gyorsan átbőrül, felszívódik gyorsan, eléri a fájdra a forróság. Fasztum, leküzdi a fádon. Időjárások éjféleltek már, mikor Jancsi az elkemélyét egy pislogó példát. Azt hitte ugyan, így hátra mesételt. Nagy csalódására a padonban csak 2 zsivány talált. Jancsi és a zsiványok összebarátkoztak, kezet fogtak, s tárgyalás után kutattak. Előkerült a sör, a virágos, a barna. Mindenki válogathatott, ahogy akarta. Reklám. Borsodi, egy sör rövid beszélgetésekhez. Végig hűvös, végig szélsavas. Borsodi, az élet havas oldal. Akkor neki pedig